Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 sorozatunk 8. részénél, ahol bizony Magyarország független nemzetként folytatja tovább ebbe az alternatív valóságba pályafutását. No, lássuk csak, hogy hol fejeztük be. Az osztrákok ugye azok meggyengültek így, hogy elengedtek minket. Ők is demokratikus köztársaság, ahogy mi is, csak nálunk annyi különbséggel, ha jól látom, hogy náluk parlamentáris demokrácia, nálunk meg prezidentális demokrácia van. No, mit kezd magával a magyar nemzet? Na lássuk, mit tudunk ebből tényleg kihozni, gyertek, tartsatok velem, és hogyha még nem tettétek meg, akkor kérlek titeket iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, hogy ne maradjatok le a későbbi tartalmakról se. Bárkinek bármi nemű észrevétele van, kérlek hozzászólásban a videók alatt ezt tegyétek meg. Lássuk, hogy mit hozunk ki ebből az egészből. No, ha jól emlékszem, akkor a gazdaságot azt úgy eléggé durván rendbe kéne vágni, így van. Így van, szénhiányunk van, almahiányunk van, de igazából ami az egyik legégetőbb, az a fa és a ruházat, amit nem ártana megoldani. Na, most mivel foglalkozunk? Igazából fával és szénnel foglalkozunk, pénzünk az relatíve van, de ha jól emlékszem, akkor még mindig szegénykéket agyonadóztatjuk, így van, szegény magyar népet, amit lehet kisajtalunk belőlük, hát nem hiába nem nő az életszínvonal az országba, de hát mondjuk ez az áruhiány miatt is keletkezik. Tudnánk olyat csinálni, hogy lejjebb vesszük az adót, de én most az építkezés miatt biztos, hogy nem fogom levenni, mert egyszerűen muszáj, hogy beindítsuk a gazdaságot, és hát kikötő kell. Tehát ugye itt vannak a horvátok is, akik bizony nagyon nem csípnek minket, és nagyon nem tetszik, hogy ők ekkoriban független államként próbálják pályafutásukat tovább folytatni, viszont ami érdekesség, hogy maga a Velencei Köztársaság is függetlenedett az osztrákoktól, miután mi megbeszéltük velük, hogy fejezzük be ezt a ugye dupla köztársaságos bohóckodást. Amit én nagyon szerettem volna akár, hogyha háborúba keveredünk az osztrákokkal, ugye erre lett volna még 3 évünk, ja nem, mert ugye itt teljes politikai lecserélődés volt az országba, szóval ugye nekik megszűnt ezek a Szent Szövetség és társai egyezmények ugye az oroszokkal és a poroszokkal, így támadhatóak lettek volna szerintem, mert amit én észrevettem, és nagyon hasznos lett volna, hogyha mondjuk egy háborúba behúzzuk, az, hogy itt van ez a kis pici sziléziai terület, és bizony itt található szulfur, vagy kén, magyarul elvileg annak lehet fordítani, szóval erre nekünk hatalmas nagy szükségünk van, hogyha a hadsereget is szeretnénk erősíteni, és hát kell a műtrágyához, kell robbanóanyaggyártáshoz, szóval rengeteg mindenhez kell, de ezt itt Havasalföldön is meg lehet találni, tehát itt a dél-romániai területen, majd a későbbiekben. Tehát itt, hogyha rámentek, akkor látszik is, nem, vagy hogy is van, mindjárt megtalálom, igen, itt van, itt látjátok, hogy ugye akár a papírgyártás, ugye a műtrágya gyártáshoz is kell, így van, jól emlékeztem, hogy a robbanóanyaghoz és a szintetikus, tehát a festékgyártáshoz is kell, tehát így a szulfur az rengeteg mindenre ráépül, és ugye a hadsereghez is kell a lőszergyártás szempontjából, ami majd nem ártana, hogyha az is meg lenne.
Jó, na, lássuk csak, hogy állunk. Horvátok hogy állnak? Horvátok rivalizálnak velünk, mi is velük. Hát igen, nem csípnek minket, tartanak attól, hogy ez ebből háború lesz. Bár, ó, és náluk ráadásul egy radikális mozgalom is kialakulóban van. Meddig tud ez nekik fölmenni? Ez 100%-ig föl tud menni. Érdekes fejlemények. Még akár lehet, hogy ezt ki is tudnánk használni, de én igazából nekem szükségem van egyszerűen a kikötőjére. Jó, bármi nemű osztrákokkal, franciákkal ugye béke van 48-ig, az azt jelenti, hogy ha most elkezdjük őket ö, mondjuk egy jó diplomáciai játékot elkezdünk ellenük kinyilvánítani, akkor elvileg, tehát hogyha így mondjuk így rámentek, akkor elvileg nem igazán fog nagy hatalom beszállni a buliba. Mondjuk az oroszok azok hajlanak feléjük, de elvileg még egy szívességért, tehát egy obligationért cserébe se fognak jelenleg beszállni, mert ha jól emlékszem, akkor 30 pontot kaphatna a horvátok egy szívességet, tehát akkor az még mindig mínuszos lenne. Egyiptom, igen, ezért javítom Egyiptommal a kapcsolatot, hogy Egyiptommal jó lenne, hogyha mondjuk Egyiptom nem szállna be, mert azért ott az a 2100-as hadseregerő, hogyha ezt mind idehozza, azzal nem fogunk mi bírni, mert a mi jelenlegi hadseregünk az egy ezres. Tehát itt a kisebb nemzetekkel még el vagyunk, de komolyabb ellenállást már nem fogunk tudni kivédeni. Jó. Gondolkoztam azon, hogy csak behúzzuk őket magunk alá, mert az csak 11 ilyen bünti pontot, ilyen becstelenség pontot ad, ami igazából relatíve nem befolyásol semmit. Avagy próbáljuk meg behúzni ténylegesen az egész horvát tartományt, és mondjuk rámenni ide, de ugye már egy tartomány az 18-at ad. Na most erre érdemes odafigyelni amúgy a bármilyen végigjátszásatokban, hogy ha 50 fölé mentek a becstelenségbe vagy infemibe, akkor igazából lényegében bármelyik nemzettel akartok kokettálni, nem igazán fognak veletek szóba állni, mert egy becstelen brigantiknak tartanak titeket. Mehetne azért is a háború, hogy ugye a kikötőket szeretném, de én jobban szeretném igazából, hogyha így ez itt így megszűnne létezni. Vagy az egészet behúzni protektorátusba. Végül is, ha úgy nézzük, akkor maga a horvát királyság az sose szűnt meg az 1000 év alatt, amíg mi voltunk az uralkodók. Ott a jó nem 1000 év, jó, de azért menjünk egy kicsit vissza, tehát hogy az első világháború végéig. De külön autonóm tartományként, tehát vagy országként ugye kezelte a Magyar Királyság akkoriba. És az viszont nem adna annyi büntit, viszont hogyha mi meg gazdaságilag ledomináljuk őket, akkor idővel annektálhatnánk is őket. Nem tudom melyik verzió lenne a jobb. Hát mitek van nektek, ami miatt így... Hát a kikötő. Igazából csak és kizárólag a kikötő az, ami számunkra fontos. Jó, van Horvátországban rengeteg szén van, amúgy ez egy nagyon jó dolog. Van egy kis fa itt Szlavóniába, és a Dalmát tengerparton hal és fa, mondjuk a hal az nagyon jó lehetne. Érdekes. Ó, Montenegro is külön független kis államocska lett. Na most veszem észre. És igen, az lett. Bizony az lett. Hát valószínűleg szegénykék ők nem sokáig fognak létezni, mert szerintem a törökök azok neki fognak esni rövid időn belül.
Jó, bárkivel bármi nevű kapcsolatot tudunk-e még mi alakítani? Velük nem, mert nincsen érdekeltségi körünk. A britek azok éppen háborúznak Kínával, azt ugyan miért háborúztak ti? Shanghai-t szeretnék elfoglalni. Azért az egy érdekes háború lesz. Ja igen, tehát azóta már a britek ugye Tibetet már egyszer már háborúztak Kínával. Ugye Tibetet átvették Kínától, mint vazallusi államot. Szóval most már Tibet tartja itt a frontot. És ha jól látom, itt már az angolok be is törtek Kínába, elkezdtek foglalni. Hát hajrá Kína, de hajrá britek is, mert a britek az én legfőbb szövetségeseim, akik ugye garantálják a függetlenségemet 24 évig még. Oké, jó, hát akkor indítsuk el a játékot így röpke 10 perc beszéd után, és lássuk, hogy akkor mi fog ebből kisülni. Hadsereg. Mi újság a hadsereggel? Adok nekik mindenféle szépet és jót, hogy még erősebbek legyenek. Jaj, nem tudom, hogy hogyan is és miért is kéne ezt jól. Na, közben törvények. Ugye itt adózási van, de lehetne akár ezt is bevezetni, de most, hogyha én azt ott elvesztem azt a 25%-ot, akkor én adózásba rendben lennék. Hogyha én ezt mondjuk bevezetném. 25%. Na lássuk. Ja nem, ez infrastruktúra, itt van. Ó, adózás az már alapból nincs rendben. Ó, nagyon jó, és pluszban a bevételem, mert ugye ők a nagyon jó papírt is gyártunk, hihetetlen jó. Oké. Jó. Hát azért biztos, hogy elvesztenénk belőle. Itt a kapacitás, és azt mondja, hogy 20 plusz 25%, tehát 160. Hát egy röpke 40-et biztos, 4, 8, 12, 16, igen. Tehát egy 40 pontot elveszítenénk. Hú, arra rá kéne készülni. Jó, akkor azt egyelőre hagyjuk azt a törvényt úgy. Na igen, itt a tradicionalizmusban vagyunk még benne. Hát nem tudom azt mondani, hogy amúgy jól kezdtem magát a játékot, meg is állítottam az időt, mert ugye én akkoriban, amikor elkezdtük az első részünkkel, akkor mindjárt rámentem arra, hogy elfogadott, tehát hogy semmilyen kisebbséget ne nyomjunk el, tehát elfogadunk mindenkit, annyi, hogy a magyar a fő kultúra ugye az országban. Ezt beszéltük is az előző részekben, hogy a multikulturalizmust én speciál nem szeretném majd bevezetni. Viszont második lépésként érdemes lett volna a gazdasági berendezkedést az interventionre átállni, hogy egyrészt elinduljon a privát befektetések, és hogy az embereink elkezdjenek gazdagodni. Szóval ezt elrontottam, és nem tudom, és ugye mivel most a vidéki polgárság van hatalmon, igen nagy százalékban, így hát igazából nem is nagyon tudom megváltoztatni, mert ők ugye nem támogatják ezt a részt, a következő választások pedig 48. szeptember 29-én lesz, hát egy röpke év múlva, hát bízzunk benne. Ugye megnézhetnénk azt is, hogy mi lenne, ha kivágnánk őket, de hát egyáltalán nem lenne ez nekünk jó, szóval hát igen, itt tartunk. Nagyon jó, a rendőrségünknek az intézménye, azt 100%-osan bevezettük, így a radikálisok elvileg 25%-kal csökkennek, és a tűrmajt is 50%-kal csökkenti, ez nagyon jó, és ugye a magánbirtoklásban is 2-es szinten vagyunk már, szóval egy államcsint is már egy plusz 1-es védekezéssel tudunk, tehát ellene tudunk védekezni. Jó.
Lássuk csak, adózás még mindig nem. Nők jogai, hát csak elvenni tudnánk még abból a kevésből is, ahhoz most én nem szeretnék hozzájárulni. Jó, itt meg a munkások vagy szakszervezetek azok, akik itt emiatt így szépen lassan erősödnek. Jó, parlamentárisba átmehetnénk, nekem igazából tetszik. Ez mit ad, mit nem ad ideológia miatt, de ad 100 autoritit, az igazából nekem tök jól jön. Oké. Na, a franciáknak a véleménye változott, és felvidéken véget ért ez a mínusz módosító, ami a, az agrikultúrára, ültetésre és a városi központok építésére volt leginkább kihatása, meg hát értelemszerűen a parasságra. Jó, hát ennek nagyon örülök, ez akkor maradjon is. Így, jó, menjünk tovább, haladjunk. 47, és akkor ők, horvátok, meddig vagytok? Tűzszünetbe. Értem. Protektorátus. Na, beszállnátok-e? A görögök biztos, hogy beszállnak, a szerbek biztos, hogy beszállnak, de ők nem olyan húd erősek. 184, 113, és a horvátok kemény hattyával, hát azért jelen esetben mi meg tudunk birkózni. Itt az Egyiptom nem tetszik nekem, hogy ők beszállnának, és ezt nagyon nem szeretném, hogyha ők beszállnának. Mondjuk a szerbeket behúzni még, de hát minket most érdekelne ez, hogy a szerbeket mi... Ja, nem tudjuk behúzni a szerbeket, mert ők a törökök alatt vannak. Oké. Jó. Havasalföldnek csökken a függetlenségi vágya, nagyon csípik a törököket, nagyon jól el vannak elvileg ott benn náluk. Jó, szénbányák épülnek, mi legyen akkor a következő? A fakitermelés, cukor, jó, szén az meg lesz oldva, akkor fa és ruházat. Na, hát akkor fa, rakjunk le valahova fát. Hova rakjunk le? Lássuk csak, mondjuk. Érdekes, hogy egyszer előjön, egyszer nem jön elő. Most megépítitek végre azt a papírművet? Vagy most ti mit csináltok itt? Nem értem. Most nincs itt semmi. Miért jelzed néha, hogy most ott van, nincs ott? Na jó, oké, mindegy. Na, fakitermelés. Hol vannak emberek? Itt vannak emberek. Na, lássuk. Ó! Mi történik itt? Érdekes hangokat hallottam. Na, hogy néz ki nekünk most jelenleg Bécs, igen, Pozsony, igen, itt van Buda. Még mindig lovas szekerek vannak. Hát igen, még a vasutat azt nem kezdtük el úgy igazán megcsinálni, kiépíteni. Na hát. Azt ugyan miért van hiány a piacon belőle, fegyverzetből. Hát de nekem elvileg már van. Ha jól emlékszem, én már... Ja jó, oké, ez most fog igazából beindulni. Jó, nagyon jó. Jó, vagy szépen kezdjétek el fölvenni az embereket. Jó, ők jók lesznek. Ők jók lesznek. Oké, ide leraktam egy fát. Hát mondjuk, hol lehetne még úgy nagyon. Hát ide kell raknunk, meg felvidékre. Jó, mindegy, akkor fákat lerakjuk. Jó, és akkor nekünk kell ruhaipar. Na, megállítjuk egy pöppet, kikutattuk a... Jaj, hogy mondják ezt?
a vízvezetékrendszert, vagy csőrendszert, vagy minek hívjuk, ami hozzáad az építkezési szektorunkhoz és infrastruktúrához. Szóval ez egy nagyon hasznos dolog. Oké, na, lássuk, hol érné meg nagyon Dunántúlon. Azt mondja, hogy a Dunántúlon nagyon megéri. Bánát tartományába, Alföldön is. Jó, hát akkor én azt mondom, hogy a Dunántúlon, meg ide, meg ide megint csak. Hagy szóljon, hagy menjen. Jó, a fát egy kicsit rendbe fogjuk vágni, utána valószínűleg nekünk szerszámra is szükségünk lenne majd. Tattara. Lássuk csak szerszámok. Hogy állunk szerszámba? Ugye a legutóbbi részben végig kattingattam. Mi van itt? Egy földrengés van. Hát jó van, azért ne essen szét az ország, nem szeretném. Természet nyugodj le, nem iparosodok olyan gyorsan sajnos. Ja, és technológiát meg nem választottam ki. Na szóval visszatérve, ugye végignyomkodtam mindent, hogy exportálni semmit, tehát minden egyes jelenleg elérhető ö, ö, nyersanyagot, kelléket, fegyverzetet, mindent, amit a piacon el lehet érni, az bizony bent tartjuk az országba. Ezt egyetlen egy dolog miatt szeretném megcsinálni. Egyrészt jobban átlátom, hogy az én piacomon mi van bent. És hogyha arra fókuszálok, hogy itt a nyersanyagokat szépen elkezdem az árukat lenyomni, akkor az fogja azt eredményezni, hogy az életszínvonal az drasztikusan elkezd majd növekedni, mivel az árakat magába az országban lenyomom, tehát van mindig minden, ami szükséges és elérhető, ezáltal majd akkor az életszínvonal most tényleg bízom benne, hogy ki fog lőni. A középosztály az nagyon nem él jól. Miért nem él jól? Hús, bútorok és ruházat. Hát igen. Igen. Jó, hát akkor bútorokat is úgy néz ki, hogy még kell letennünk. Nagyon drágák a bútorok. Hát és? Hát most... Miért nincs felvidéken, nincs teljes foglalkoztatás a bútoriparba? Nincs. Miért nincs? Miért nincs? Nem értem. Nem értem, mi a probléma. Ha erre átállnánk, az úgy nem oké, ha erre átállnánk, az még inkább nem oké. És azt mondja, hogy veszíti a pénzt. Hát de hiány van a bútorokból. Hát akkor most mi a gond? Nem értem. Felvidéken, magyar piacon 55. Tehát nálunk amúgy olcsó. Hát akkor meg nem értem, mi a gond. Na jó, oké. Na, nézzünk egy új technológiát. Lássuk csak, mi legyen nekünk az, amit mi nagyon szeretnénk. Acélépítkezés, az el kéne kezdeni a vasbányáknak a kiépítését is. Hadsereg, a logisztika az éppen terjed, és akkor a triázsra át tudnánk menni. Mondjuk ezt azért érdemes, plusz 20%-kal több toborozható embert tudnánk fölvenni. Jó, ez igazából ez megoldja saját magát. Ez egy új technológia, acélműveknél, és mehetünk tovább. Jó, vasúthálózat megvan. Hát akkor mégiscsak itt kéne a szociális részbe egy kicsit haladni. Mi kell nekem a iskolai törvényekhez? Azon kívül, hogy ne a vidékiek legyenek hatalman. Public school szeretném nagyon bevezetni, de ahhoz azt mondja, hogy mit mond? Hát még nincs szétválasztva még az egyház se. Pó! És ezt nagyon nem támogatják. Ezt ki nem támogatja? Kedves vidékiek? Hát persze!
Kedves vidékiek. Jó, hát akkor először azt szét kell szednünk, szét kell választanunk az egyházat és az államot, mert így nem fogunk tudni haladni tovább, tehát más nem tudunk igazából csinálni. Jó. Oké. Na, akkor menjen tovább akkor egy kicsikét az idő. És közben... Hát, mire fókuszáljunk? Na, ezt tetszik. Hadd szóljon. Oké. Nagyon jó, építkezünk és pluszba vagyunk. Na, ezt nagy örömmel látom. 340 pénzt nem szedünk be ugye adózás kimaradás miatt. Nagyon jó. Jó, kezd egy picikét helyreállni a gazdaság. Jó, ezeket így egyelőre. Jó, és akkor haladjunk tovább. Admirálisunk. Mi nekünk van hajónk? Hát én nem úgy látom. Nekik nem kéne hatalmat adni. Te az Armforce-ba vagy. Jó, az nem baj. Mert te egy nagyon-nagyon jó vezető vagy. Igen, tehát a tábornokok, tehát hogyha van hajótok is, meg ugye szárazföldi hadsereg, érdemes azokat olyan politikai támogatású tábornokokat kinevezni, akikkel amúgy is a kormányzatban vagytok, akiket támogattok és játszatok, mert hogyha fölemelitek a szintjét maxra, akkor ugyanúgy ők politikai erőt adnak az adott csoportnak, akin belül vannak. Szóval érdemes akár így is, és így is tudjátok erősíteni azt a politikai csoportot az országba, tehát amivel tényleg ti szeretnétek játszani. Na hát ezt jól meg azt mondtam. Oké. Poroszok, veletek mi újság? Nálatok még él a Szent Szövetség. Rettentő jó. Jó, hát akkor igazából építkezünk. Egyelőre növeljük a gazdaságot. Muszáj mindenféleképpen. Cukorhiány. Kajahiány. Az osztrákokkal növeljük a kapcsolatot. Svédekkel növeljük, Bulgáriával növeljük a kapcsolatot még. És akkor hova tudnék ide kitenni? Igen, nincsen hajózási hozzáférésem. Na, ti meddig vagytok? Áprilisáig. Áprilisáig. Hát... Az az igazság, hogy attól tartok, hogyha én most nem esek nekik a horvátoknak, akkor utána, mondjuk a franciákat itt nem is írja, a ruszkik is, Egyiptom, ajjajjajjajjaj. Protektorátusnak. Nem túl sok bünti pont lenne, hogyha én elkezdeném behúzni az egészet. Az a baj. Az a baj. Mit gondoltok? Nekik essünk. Kéne az a kikötő. És kéne a kén is. És hogyha... Na most már minden egy kicsit. Hogyha megvan a kikötő, akkor talán majd ezt is, a gyarmatosítási törvényt is be tudnánk vezetni, miután a kedves vidékiek nincsenek hatalmon, vagy valamilyen úton, módon, de ki tudom tenni őket. Bár mondjuk ebből lehet, hogy tudnék még ezen segíteni államilag. Milyen megmozdulásaink vannak? Radikális megmozdulásunk van. Kik vannak benne? Ezt látni valahol? Azért meg parlamentáris szeretnének. Hát de most mi a prezidentális miért nem jó? Tehát komolyan. Felvidékiek. Aha.
Aha. Akkor lehet, hogy mondjuk őket, hogyha nekiesek. Na jó, tudjátok mit? Ő mit ad? Most törvénykezni úgyse akarok. Ti kaptok tőlem egy kis debuffot. Na mi legyen? Essünk nekik? Essünk a horvátoknak? Megnézzük szerintem a következő részben. Tartok egy miniszünetet és én is átgondolom. Igen, azt fogom tenni. Na, hát írjátok meg akár kommentben, hogy ti mit gondoltok erről. Essünk-e nekik vagy ne. Jó, tartok egy rövid szünetet, aztán valószínűleg egy 10-15 perc múlva jövök vissza. Addig is csekkoljátok a sorozatnak az előbbi részeit is. Nézzétek, mazsolázzatok belőle. Jó, jövök egy negyed óra múlva valószínűleg. Jó, legyetek jók addig is, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!